Ez itt a kezemben egy Poco M7 Pro 5G, ami elérhető 90 000 forintért. Na most ez a telefon megdöbbentő számomra. Nem gondoltam volna azt, hogy egy Androidra tudom azt mondani, hogy wow. Ez a kis telefon, ez nagyon-nagyon meglepett engem. A 120 Hz-es kijelzőjével, az OLED kijelzőjével, az új lenyomatoolvasó a kijelző alatt, az 50 megapixeles kamerájával, mindennel, ami benne van, és az, hogy 90 000 forintba kerül, és viszonylag okésen is néz ki. Úgyhogy beszéljünk a Poco M7 Pro 5G-ről. Oké, fiúk és lányok, ez itt egy androidos telefon. Miért van nálam androidos telefon? Hogyan került Apple Pie kezébe egy androidos telefon, amire azt merte mondani, hogy okés? Na most azért van ez nálam, mert egyrészt a Poco elképesztően jó fej volt, illetve a Xiaomi, és úgy voltak vele, hogy Joe, tessék, próbáld ki, mit gondolsz erről? Ez a büdzsé kategória. És ugye a büdzsé kategóriánál van egy olyan mondás, illetve magában a mobiltelefonok esetében van egy olyan mondás, hogy a jó telefonok olcsóbbak lesznek, az olcsó telefonok pedig jobbak lesznek. Ez annyiban változott mostanában, hogy a jó telefonok azok sokkal drágábbak lettek, az olcsó telefonok viszont sokkal jobbak lettek, és ez pontosan ennek a tökéletes példája. Ez az olcsó telefon, ami nagyon-nagyon jó lett, és röhelyes, hogy 90 000 forintért ilyen értéket tudsz kapni. Az angol csatornámon csináltam egy nagyon-nagyon részletes bemutatót erről a termékről, hogyha szeretnétek látni, van magyar felirat, akkor youtube.com/Joe Ritter, ott mindenfajta egyéb más termékekről is csinálok videókat, nem csak Apple termékekről. Azonban muszáj volt megjegyeznem ezt a telefont itt a csatornán, mert az, hogy itt van, belépek a telefonba úgy, hogy egy új lenyomatolvasó van a kijelző alatt, OLED kijelző van benne, ami 1600 nitig fel tud menni, alap 1200 nites világosság van benne. Ebben, kérlek szépen, van egy MediaTek Dimensity 7025 Ultra chip, ami bármennyire is ultrának hangzik, annyira azért nem erős, de különböző játékokat tök jól el fog futtatni neked. Van benne 50 megapixeles Sony kamera OIS-szel, és ugye ez a 120 Hz-es FHD AMOLED kijelző. Továbbá egy 5110 mAh-es aksi, ami nálam a tesztek alatt körülbelül 2 napig bírta a nyüstölést. És mindemellett IP64-es vízálló és porálló a készülék. Így néz ki a design, alul természetesen USB-C csatlakozó SIM-kártya, hangszóró és mikrofon. Itt oldalt van egy bekapcsoló gomb, illetve Gemini gomb, továbbá a hangerőszabályozók. A másik oldalon semmi nincsen, teljesen letisztult, illetve a tetején van egy infravörös szenzor, van még egy mikrofon, és van egy jack to go. Illetve ez hangszóró, ez a mikrofon. Vagy hát nem tudom, valami. Lényegtelen. A lényeg az, hogy ez a telefon, ez meglepően jó, Android 14 fut rajta, ez a legújabb operációs rendszer, elérhető most már Európában is ez a készülék, sokáig nem volt, ugye ez decemberben lett bejelentve, úgyhogy lehet, hogy nagyon-nagyon régi hír, amiről én most itt beszélek, és már láttatok erről review-t, de muszáj voltam beszélni róla, mert nem használok Androidokat napi szinten. És az, hogy tényleg ennek bocsánat, elnézést, most nézem, nem is 90 000, 87 000 forintért meg lehet venni ezt a készüléket, és egy olyan csomagot kapsz, itt van mellette, nézzétek meg, egy iPhone 12 Pro, amiben 60 Hz-es kijelző van, 12 megapixeles kamerával, Lightning csatlakozóval. Igen, tudom, én értem azt, amikor nekem mondják az Android fanok, hogy hát de az Androidban már mióta milyen kijelzők vannak, milyen csatlakozók, milyen lehetőségek, teljes mértékben megértelek titeket, abszolút átlátom a helyzetet, én iPhone párti vagyok, de muszáj vagyok beszélni arról, amikor is csodát látok, mert ez árérték arány szempontjából egy csoda. Nézzük meg egy kicsit a telefon. Tehát, hogyha bekapcsolom, és mondjuk ide bejövök a képernyő, jól látjátok a képernyőt, a kávák azok annyira nem is vészesek. Tehát itt fölül oldalt egységes a káva, és alul egy kicsit nagyobb. Oké, azt el lehet viselni. Itt egy ilyen kis kamera van a kijelző alatt, oké, az is teljesen rendben van. De az, hogy a telefon 120 Hz-szel pörög ennyi pénzért, az nagyon baba. Alapból nem. Tehát amikor
először elkezdett használni a telefont, akkor 60 Hz-en van, be kell menni a beállításokba, és át kell állítani a 120 Hz-re. Azt mondja, hogy rosszabb lesz az aksi, de majd egyszer mondom nektek, 2 egész napig bírta nekem az aksi tökéletesen. Be is tudok menni, megmutatni, beállítások, és itt megkeressük az aksit, valahol itt kell lennie, itt is van aksi, és ahogy látjátok, most 26 óra van még ebben az aksiban, és jó, az elmúlt pár napban nem használtam, de múlt héten agyon teszteltem ezt a kis készüléket. Mik a legfontosabb dolgok egy telefon esetében? Kinézet, azaz a design, a kijelző, a processzor, tehát a teljesítmény, aksi és a kamera. Úgyhogy design szempontjából az a telefon, hát egyedi, ugye a Poco az eléggé prominensen látszik a kamerák alatt, kinek tetszik, kinek nem, szerintem az olcsósághoz hozzáad, hogy ott van rajta a logó, de viszonylag tűrhető. Ami érdekes, hogy amikor kicsomagoltam ezt a telefont a dobozból, akkor volt hozzá egy tok. Bizony. De nem csak tok van a dobozban, hanem van benne egy töltő is, meg egy kábel is. Csupa olyan dolog, amit már nem látunk az Apple világában. A kábelt még igen, ki tudja, hogy meddig. És hát így néz ki a telefon, egy nagyon kis unalmas fekete tokot adtak hozzá, ami igazából tapintásra jó, de a telefon ez szerintem az szebb, hogy egy olyan tokba helyezzük el. Na most oldalt nekem furcsa volt hozzászokni ahhoz, hogy egy oldalon van a bekapcsoló gomb és a hangerő gomb is, de igazából viszonylag gyorsan meg lehetett szokni. Kinézet szempontjából szerintem ennyi, ez az egyik fő szín, illetve van még egy zöld színben. Nekem ez a lila, ez így személy szerint az egészen tetszik. Én amúgy is lilamániás vagyok, hogyha látjátok itt a háttereket mindig van valami kis lila a hátteremben. Úgyhogy kinézetre így ezt tudom nektek elmondani, nagyon kis vékony, nagyon kis könnyű, alumíniumból van, hátul hát ilyen műanyag hatása van szerintem a telefonnak, de teljesen rendben van, és hát egy korrekt kis készülék megjelenésre is. Na most a kijelző. Ez egy 6,67 szolos, 120 Hz-es AMOLED kijelző, aminek a megtekintési szöge az teljesen rendben van. Tehát, hogyha felhúzzuk most teljes fényerőre, és oldalról megnézed, látod, hogy nem sötétül annyira el a kijelző, tehát én ezt úgy vagyok vele, hogy szerintem ez egy nagyon nagy win, és hát a 120 Hz a 120 Hz. Tényleg nem tudom többször elmondani, zseniális, szerintem minden telefonnak 120 Hz-et kéne tudnia. Emellett a kijelző nagyon jó világos, nem sötétül el gyorsan, tehát ugye, mivel iPhone bemutatókat csinálok javarészt, iPhone-hoz hasonlítom, és ahhoz képest nincs hátrányban semmiben ez a kijelző. Tehát egy ilyen wow, annyi, hogy egy kicsit a káva itt nagyobb, mint egy iPhone-on, de oké, legyen, rendben van, egy iPhone 16 Pro mondjuk 6-szor ennyibe kerül. Igen, nagyon-nagyon durva. Szuper. Emellett mit lehet még tudni erről a készülékről? Amit az előbb mondtam, az aksi idő. Tehát ebben egy 5110 mAh-es aksi van, és egy 45 wattos töltőt adnak hozzá, tehát turbógyors töltés van. Ez azt jelenti, hogy körülbelül egy ilyen fél óra alatt 80%-ra fel tudod tölteni a telefont. Legalábbis nálam ez volt a helyzet, nagyon-nagyon gyorsan tölt, és lassan merül, az abszolút ideális helyzet. IP64-es, vízálló és porálló, hogyha így a külsejéről beszélünk egy kicsit, és ugye a teljesítmény szempontjából lefuttattam rajta egy Geekbench-et. Geekbench adatokat itt látjátok, és itt látjátok, hogy mihez lehet hasonlítani ezt a készüléket, tehát mely más modellek azok, amik hasonló szinten vannak. Na most, hogyha én bármilyen játékot szeretnék vele játszani, azt is tökéletesen el tudja futtatni, tehát nincsen semmilyen probléma vele. Nem is melegszik túl. Tehát, hogy egy ilyen fél óra, 3-4 óra után kezdett el melegedni a készülék, úgyhogy szerintem az teljesen rendben van. Ugye ebbe egy MediaTek Dimensity 7025 Ultra van, az egy 6 nanométeres 5G processzor, egész jól futatja a dolgokat, és teljesen meg voltam elégedve. Az egyetlen egy dolog, ahol egy picike hiányt érzek, vagy egy picike hátulmaradást érzek, az a kamera. A dinamikai skálában annyira nem erős, hogyha van elég fény körülötted, akkor egy teljesen normál képeket fog csinálni neked. Tehát normál, az a legjobb szó. Alacsony fényben sajnos nem lesznek annyira jók a felvételek. Videó szempontjából, ahogy látjátok, 1080p és 30 fps a max, tehát ennyit tud,
De véleményem szerint, aki ilyen telefont vesz, annak ennél több annyira nem is kell. Hogyha itt megnézzünk egy-két képet, amit lőttem vele, viszonylag jók a részletek. Ezzel művészi képeket nem fogsz csinálni, ezzel képeket fogsz, amire emlékezni fogsz arra a pillanatra, de hogy nem lesz semmilyen nagy wow faktor ebbe a kamerában. Viszont ugye van ebbe is már AI, tehát a Gemini az működik teljes mértékben tökéletesen jól, és tudod használni. Mindemellett ugye olyan apróságok, mint például az infravörös szenzor, illetve hát ez az új lemetolvasó a kijelző alatt, ami szerintem fantasztikusan gyors és teljesen rendben van. Úgyhogy ez a Poco M7 Pro 5G, csekkoljátok a Poco-nak az oldalán, vagy a Xiaomi-nak az oldalán. Én nagyon szépen köszönöm nekik, hogy elküldték ezt a készüléket. Abszolút nem szponzorált ez a videó, tényleg egy fillért nem keresek rajta, nem azért beszélek, nem is szoktam beszélni androidos telefonokról. Felajánlották, hogy elküldik, és kíváncsi voltam, és meg voltam döbbenve. Ez az egyetlen egy oka, hogy megcsináltam ezt a videót, mert tényleg egy nagyon jó élmény volt használni, és meg voltam lepődve, egy pozitív csalódás volt ez a telefon számomra. Lehetséges, hogy elkezdek egyéb androidos termékeket is tesztelni itt a csatornán, mert úgy érzem, hogy egy kicsit az Apple az unalmas lett az elmúlt időszakban, és lehet, hogy vannak érdekesebb dolgok a piacon is. Úgyhogy Poco M7 Pro 5G, lehet, hogy ez az első androidos ilyen review, de nem biztos, hogy az utolsó.